A diószegi Kis István Református Általános Iskola nemrégiben vált alapfokú művészeti iskolává. Az intézmény tanárai bemutatkozó estet szerveztek, ahol azokat a művészeti ágakat mutatták be, ahová szeptember óta várják tanulóikat. Szélesíteni szerettük volna a szolgáltatási kört, mert a református iskola nyújthat tanulóinak, illetve a város és a környező települések gyermekeinek. A mai nap öltestet ez igazából, amikor már a város nagy közönség előtt is be tudjuk mutatni magunkat, és ennek fényében a művésztanáraink egy gálaesttel készültek, amelyet itt a Fráter László teremben tartunk meg a mai napon. Mindenből szeretnénk egy kis morzsát mutatni. Iskolánknak küldetése az, hogy a tradíciókat, a hagyományokat ápoljuk. Így van egy népzene, népi ének, népi furúja, néptánc vonalunk, amely ma szintén bemutatkozik, de hát zongora nélkül nem lehet művészetoktatás. Tehát a zongora is főszerepet fog kapni, és a modern irányzatok irányába is el akartunk menni, és így szeptembertől szintén a gitár is szerepet kapott az iskolai képzésben, így a mai napon a gitár is meg fog szólalni. Bízunk benne, hogy ez egy hagyományteremtő lépés az iskola életében, és ezt minden évben szeretnénk megteremteni a közönség számára. Az iskolában a művészeti képzés jelenleg 92 tanulóval zajlik. A tanévet már az ő produkcióik zárják majd.